Kedves hallgatóm, szeretném önt meghívni egy beszélgetésre. Bokor Katalin vagyok, lehet, hogy ismer, lehet, hogy nem, de legismertebb könyvem a Táplálkozó legyen gyógyító című könyvön keresztül megtapasztaltam előadásokon, hogy sokan ismernek. Szeretnék beszélgetni önnel most az új könyvem kapcsán, melynek a címe a Szeretet, mint gyógyító erő. Nagyon sok ember egyedül érzi magát, úgy érzi, hogy őt senki nem szereti. Betegsége, családi körülménye, súlyos problémái között lehangoltá válik, és ilyenkor, ha valaki azt mondta már neki, hogy ő depressziós, akkor szinte ez szó körül forog, és ebből nem tud kijutni. Ezért ennek a könyvnek az alcíme Iránytű a depresszióból való szabaduláshoz. Lehetséges ez? Igen. Hogy ne lenne lehetséges? Hiszen minden ember, aki legmagányosabb is, szeretve van, mert a Jóisten minden embert nagyon szeret. A legnagyobb probléma, hogy ezt hajtogassuk magunkban. Én olyan egyedül vagyok, nekem senki nincs. Pedig a Teremtőnk mindenkit hív, mindenkit vár, mindenkit szeret, mindenkinek megadja a reggel, az életet, az erőt, csak azt várja, hogy mi is menjünk hozzá. Mikor elcsüggett az ember, teljesen magányosnak érzi magát, és ebbe a csüggedés mocsarába kivétel nélkül minden ember belelép egyszer-kétszer. Kint voltam São Pauloban, mikor a kórházból kikerültem, és valami miatt eléggé bánatos voltam. Egy fiatal kis emberke hozott nekem egy képet, elég jól értettem már a portugált, és magyarázta annak tartalmát. Soha nem felejtem el, hogy milyen öröm lett a szívemben, hogy mennyire elfelejtettem minden bánatomat, és mennyire hálás voltam a Jóistennek, hogy ezt a gyereket felhasználta ezen képen keresztül, hogy engemet megvigasztaljon. Mi volt ennek a képnek a tartalma? Azt mondja, volt egy álmom. Azt álmodtam, hogy ketten sétáltunk együtt a tengerparton az Úrral, és amikor hátranéztem, 2 pár lábnyomot láttam magam után. És úgy éreztem, hogy most nagyon nehéz helyzetben vagyok, és ha visszatekintek, csak 1 pár lábnyomot látok. És megkérdeztem az Urat: Uram, Te azt ígérted nekem, hogy Te mindig velem leszel, ha én követlek Téged, hogy legnagyobb nyomorúságokban, nehézségekben Te mindig kézen hordozol, mindig segítesz nekem. És hogy most, amikor újból egy nagy nyomorúságban vagyok, elhagytál engemet, hiszen egyedül sétálok a tengerparton. Ó, nem, felelt az Úr. Drága szerelmes fiam, én mindig szeretlek, én soha nem hagytalak el téged, sem próbáidban, sem szenvedéseidben, és soha egyetlen órában sem. Mikor a homokban csak 1 lábnyomot láttál, az azért volt, mert a karjaimban vittelek téged. Még szorosabban magamhoz ölelve. És nagyon boldog voltam, mikor ezt a fiatal emberke nekem végig magyarázta, hogy dehogy vagyok én egyedül, de az Úr, hogy a kövek még ne sebezzék annyira a lábamat, felvett a karjaiba. Ha az egyedülálló ember, vagy a családban egyedül élő ember, mert tulajdonképpen azt legnehezebb elszenvedni, ha valakikhez fizikailag tartozunk, és lelkileg mégis egyedül érezzük magunkat, eszébe jut, hogy valaki mindig mellette van, akkor lelki szemeivel nem csak a körülötte élőket látja, akikért felel,
akiket neki is szeretni kell, hanem látni fogja Jézust, aki hozzá is nyújtja a kezét, aki szeretettel várja őt, és szeretettel átölelve vigasztalná, erősítené, bátorítaná. Üljünk le tavasszal a szép virágok közé, gyönyörködjünk a természetben, beszélgessünk, sétáljunk az erdők között, a hegyek között, és nézzük ezt a csodálatos alkotását Istennek. Mindent adott az ember gyönyörűségére ezen a földön. Természetesen a kérdés az, hiszem, hogy van valaki felettem, hogy valaki, aki mindent alkotott, és mindent adott ennek a parányi emberkének. Szoktam elmélkedni ezen, gondolkodni, megnyugodni, és felsóhajtani. Köszönöm, Isten, hogy te mai napon is velem voltál. Köszönöm, hogy ilyen csodálatosan nyílnak a virágjaim. Köszönöm, hogy ilyen jó idő van, és süt a napocska. Ezek olyan apró dolgok is, mégis olyan mélységes dolgok. De ha ezekre elmélkedünk, ha ezekben gyönyörködünk, az élet gondjait és terheit már egy kicsikét félre tudtuk tenni. Szoktunk ilyet gyakorolni? Ha ezeket nézzük, soha nem érezzük magunkat egyedül. Tudunk valaminek örülni, és az öröm már mindjárt egy lelki erőt is ad. Van egy csodálatos ének, amely erről szól. Szeretném, hogyha meghallgatnák. Szép tavaszi este, a virágos kertben, a csillagos eget néztem, szemlélgettem, a sok csillag olyan szépen ragyogott, úgy éreztem, hogy mind rám mosolyog. Elgondolkoztam a sok teremtményen, Isten nagy művein, a szép természetben, s a nagy csendességben, felkiáltott szívem, mi hatalmas vagy, teremtő Istenem. Egyetlen szavaddal világot teremtél, engemet is a porból, földből teremtettél. Uram, hatalmas Isten, csodálom műveidet, s alázattal borulok előtted, Uram, előtted, Uram. Leülni, beszélgetni önmagammal, csodálni a természetet,
beszélgetni a jó Istennel. És ha ezt így elkezdem, akkor fogok tudni beszélgetni a családommal. Nagyon szép ez a meghatározás. Akinek van Istene, annak vannak gondolatai. Akinek vannak gondolatai, az soha nincs egyedül. Vagy egy másik, ha valaki elindul Isten felé, emberekre talál. Nehéz Isten kikerülni, ha nem akarunk magányosan élni. És ugyan, igazán szívből, a szíve mélyéből van olyan ember, aki magányosan akar élni. Sajnos lehet, hogy van, de azok mind szívük mélyen elkeseredett emberek. Beszélgessünk egymással. Figyeljük a másikat, vegyük észre, hogy örül vagy szomorú, vagy most csendre vágyik, vagy beszélgetésre. A szavak a lélek közlekedési eszközei. Lehetővé teszik, hogy az emberek érintkezzenek egymással. Sok magányos emberrel találkozom. Vannak, akikből csak úgy dől a szó, és mondják a panaszaikat. Miért? Mert eddig nem érezték, hogy valaki igazán odafigyel rájuk. Valakinek van ideje őszintén meghallgatni őket. És inkább befelé nyelik a könnyeiket. Sajnos gyerekek is vannak ilyenek, de sok felnőtt is. De ha megtaláltuk Istent, akkor fogunk találni embereket. Ha hisszük, hogy ő hallja, ami munka közben elmondott szavainkat, vágyainkat, ha neki kitárjuk a mi szívünket, ő csodálatosan fogja vezetni életünket. Ha kérjük, ha bízunk benne, ha hisszük és hittel kérjük, hogy Uram, te engemet tudsz megsegíteni. Milyen magányra van szükség? A mai embert nem is az elmagányosodása miatt kell sajnálnunk, hanem inkább azért, hogy soha nincs csendben, összeszedetten egyedül. Egy kicsit üljünk le a domboldalon, vagy a meleg szobánkban, és gondolkozzunk el, milyen az életünk, mi értelme az életünknek, mi a célunk, kiket szeretünk, tudunk-e szeretni igazán, vágyunk-e egy igazi szeretetre, egy megértésre, adunk igazi szeretetet fel a barátainknak, vagy megértést, kölcsönösen. A szeretetre mindenki vágyik. Kétféle szeretet van. Önmagunk szeretete, és Isten és fele barátaink iránti szeretete. Az egyiken áldás van a mi életünkre először is, mert mi nem leszünk egyedül, mi fogjuk érezni a szeretet áldását, boldogok leszünk, hogy szeretettel voltunk valaki iránt, vagy pedig önmagunk szeretete, ami először nagyon szépnek tűnik, mindent magunknak, magunkért, és egyszer rádöbbenünk arra, hogy milyen sivár ez az élet. Valamit megnyertünk, megkaptunk, és mégis boldogtalanok vagyunk, mert megint mást akarunk, megint nagyobbat, megint komolyabb dolgot, nehezebb dolgot, és törtetünk megint magunkért. És a végén üresek és sivárok leszünk. Valamikor sokszor elmondtam esküvőkön egy verset, csak egy kis idézet belőle. Ki azért él, hogy mást boldoggá tegyen, csak azért demli meg, hogy boldog legyen. És aki azért él, hogy mást boldoggá tegyen, az soha nem fogja magát egyedül érezni, az nem lesz boldogtalan, saját sérelmein nem fog rágódni, hanem örül, mert örömet tudott okozni. Miért is írtam ezt a könyvet? Miért is mondom ezt a kadattát? Minden vágyam boldog embereket látni, megelégedett embereket látni, örülni. Még akkor is örülni, ha fáj valami,
még akkor is örülni, ha problémák vannak a családban, még akkor is megnyugodni, ha komoly küzdelmek várnak ránk. Valami célja van Istennek az én próbáimmal, amit rám enged. Valami bemutatkozik az én életemben, megláttatik az én életemben, hogy én milyen ember vagyok, hogy tudtam ezt kiállni. És ha fogtam a Jóisten kezét hittel, és a végén átéltem a küzdelmeket, a nehézségeket, akkor nagyon boldogan fogok visszatekinteni. Csodálatos ez a kis vers, melynek címe a kő. Gondolod, került az életed útjába egyetlen gátlókő is hiába? Lehet otromba, lehet kicsike. Hidd el, ahol van, ott kell lennie. De nem azért, hogy visszatartson téged, és lelohassza bátor merészséged. Jóságos kéz utadba azért tette, hogy kis időre állj meg mellette. Nézd meg a követ, és azután kezdj el beszélni róla Isteneddel. Őt kérdezd meg, milyen üzenetet küld ezzel az akadállyal neked. És ha szíved Istennel találkozott, utadban minden kő állást hozott. Aki komolyan átolvasta a Táplálékod legyen gyógyított című könyvemet, amiből kiszűrhette, hogy életemben addig 3-szor tanultam járni, és e könyv megírása után még egy nagy autóbaleset miatt 4-szer is megtanultam járni. Az lehet, hogy csodálkozik, hogy tudom én ezt így elmondani. És hiszem, hogy minden kőnek, minden próbának volt eredménye életemben. Így tanultam meg értékelni dolgokat. Így tudom átérezni a beteg fájdalmát, aki hozzám jön vizsgálatra, vagy segítségért, tanácsért. És azért, mert a leírt terápiákat 6 hónapig én is átéltem. Tudom, hogy ő mit érez. És tudom, hogy ha Isten kezét fogva végzem ezt, meg tudom csinálni, és meg is tudok gyógyulni. Olvassák a Dávid király szavait a 103. Zsoltárban. Milyen csodálatosan írja a Teremtőnkről. Aki megbocsátja minden bűnödet, aki meggyógyítja minden betegségedet. Nagyon fáj a szívem, mikor arról beszélnek, vagy arról olvasok, gyógyíthatatlan betegség. Istennél nincs gyógyíthatatlan betegség. Csak az ember tudja megakadályozni saját maga az ő gyógyulását. De ha Istenre bízza magát, és megnyugszik, hogy is mondta, aki megbocsátja minden bűnödet. Hát először lelkileg kell felemelkedni a dolgokon, lelkileg kell megerősödni, megtisztulni. És ezután fog következni a fizikai gyógyulás. Minden kilátástalan volt előttem, mikor mentem Brazíliába. 45 évig nem volt egy óra, hogy ne fájjon valahol. Szenvedés, és küzdelem, és nehézség, és egyedül házépítés, és minden egyedül élet. Sok évek már. És elindulni az idegenségbe, nyelvismeret nélkül. Elindulni újból egy műtét felé, mert hiszen én operációra mentem, amit nem vállalt a híres São Paulói orvos, ortopédsebész. Így jutottam el a természetgyógyász klinikára. Tehát meg kellett járni egy göröngyös utat, hogy megtapasztalni, hogy Istennél nincs gyógyíthatatlan betegség.
elindulni az idegenségben. Az, hogy van egy természetgyógyászati klinika, ahol majd megerősödök a műtét után, hiszen nagynéném 92 évesen nem vállalhatta az ápolásomat. Elindulni a repülővel, amikor pár évvel ezelőtt azt mondták, hogy agydaganat, illetve most már nem agydaganat, hanem agyérszűkület, amiből bármely pillanatban teljes jobboldali bénulást kaphatok. Vajon könnyű volt ez? Nem, de mégis meg lehetett tenni, de csak úgy, ha valakire tudtam hagyni magam. Ha rábíztam a Jóistenre magamat, hogy ő biztos kivezet engem, segít nékem ezen hosszú úton, és segít nékem ott az idegenségben, hogy egyszer hazatérhetek, és gyógyulva, boldogan adhatom át ezt másoknak is. A repülőn csak dudoltam magamba egy éneket. Nem gondoltam arra, hogy most fogok lebénulni, most fogok megnémulni, amit megjósoltak, mert hiszen bekövetkezhet az aggodalma, a csüggedések közepette, ha ezt megengedem. Hallgassuk meg ennek az éneknek a szavát, komolyan próbáljuk átélni, és meglátjuk, hogy milyen erőt ad. Én nem tudom, mit akarsz én veled. Én nem tudom, mi a célod veled. Én nem tudom, hová küldesz, Atyám. Én nem tudom, mit bízol én reám. Csak azt tudom, hogy te nagyon szeretsz, hogy értem át Golgotán a kereszt. Csak azt tudom, és elég ez neked, vezess, szeress, én drága mesterem. Én nem tudom, lelked merre vezet. Én nem tudom, jövőm mit rejteget. Én nem tudom, hogy milyen próba vár. Én nem tudom, de te tudod, Atyám. Csak azt tudom, hogy te nagyon szeretsz, hogy értem át Golgotán a kereszt. Csak azt tudom, és elég ez nekem, vezess, szeress, én drága mesterem. Én nem tudom, hogy milyen lesz az út. Én nem tudom, csak azt, hogy hová fut. Én nem tudom, de nem is kérdezem. Tudja, Atyám, és elég ez nekem. Csak azt tudom, hogy te nagyon szeretsz, hogy értem át
Golgotán a kereszt, csak azt tudom, és elég ez nekem, vezess, szeress, én drága mesterem. Milyen tanulságot ad nekünk ez az ének? Hogy megnyugodhatunk benne. Ő tudja, milyen az út, mi lesz a repülőn, mi vár ott rám. Te tudod, atyám, és nekem ez elég. Ami nagyon fontos egy beteg részére, azt én ott megkaptam. És mi a legfontosabb egy betegnek? Hogy reménykedjen a gyógyulásában. Hogy bízzon abban, akit a Jóisten felhasznál eszközül, hogy gyógyítsa, segítse, és ő pedig ne elcsüggedjen, hanem bizalommal és reménnyel legyen. Verje ki a fejéből, hogy neki ez, az, amaz, mennyi gomoly gondjai vannak, mi történhet a legrosszabb. Ezeket mind félretenni, és bízni abban, ezek megszűnnek, én meggyógyulok, és egészséges leszek. Sajnos én magam is átéltem, és nagyon sok betegnél is tapasztalom, hogy pontosan ezt nem kapja meg. Nem csillogtatják meg előtt a reményt. Pedig ez a legfontosabb. Fel kell tenni a vágyat a betegben, hogy ő is akarjon tenni magáért valamit. Mert csak így gyógyulhat meg. Reménykedjen, bízzon, de tegyen. Tegyen magáért. Hiszen minden betegségünknek valami közünk van a mi életünkhöz, a mi szokásainkhoz, a mi kialakult életformánkhoz. És ezen a másik nem tud változtatni. Ezen csak mi tudunk magunk változtatni. És ha így tekintünk egy terápia felé, hogy nekem ez segíteni fog, de természetesen nem gondolok hamis illúziókra, hanem küzdelmekkel, lemondásokkal teli terápiákra, a szokásaink megváltoztatására, a rossz dolgok elhagyására, amelyeket hosszú hónapok vagy évek alatt szedtünk össze, alakítottunk ki magunkban. Ezért a gyógyulás sem lehet pillanatok alatt elképzelni, kicsi erőfeszítésekkel elérni, hanem ezekhez is idő kell, kitartás, hit, hogy a legnagyobb orvosok orvosa, az Úr Jézus ma is pont úgy gyógyítja betegeket, mint mikor a földön járt, engem is meg tud gyógyítani személyesen, mert ő személyesen engem is szeret. És ha én engedelmes leszek, ő engemet újból talpra tud állítani. Elmondhatom, hogy a hitnek különös jutalmát élvezhetem ma is, hiszen 86 óta a komoly karotis interna szűkületre, amit itt állapítottak meg a Budapesti Országos Idegsebészeti Tudományos Intézetben, semmi gyógyszert nem szedek. Lassan 18 éve nem járok a gyógyszertárba, sem a csont-TBC-s lábamra, sem az izületi gyulladásaimra, sem semmire. Nem nagy jutalom ez? Ha a betegek belegondolnának a sok-sok gyógyszer mellékhatásaira, egymással való kapcsolataira vagy ellentétes hatásaira, akkor bizonyára sokkal jobban elfogadnák azokat a hidrogeoterápiákat vagy trofoterápiákat, táplálkozási tanácsokat, amelyek elősegíthetik a gyógyulásukat. Hittel tenni, bízni, megtanulni minden kis dolognak örülni,
szeretni hozzátartozóinkat, élni másokért, és meg lesz az eredmény. A Jézus azt mondta a 10 bélpoklosnak, menjetek el, és mutassátok meg magatokat a papnak. Ők tisztában voltak vele, hogy a paphoz csak megtisztult ember mehet be. Milyen reményük, milyen bizalmuk. Mostanában mindig több és több beteg, olyan beteg keres fel, aki avval van legjobban elfoglalva, hogy ő depressziós, neki ezt megmondták, neki papírja is van róla, és látni rajta, hogy teljesen kilátástalan, elcsüggett, mintha ez így is kell, hogy maradjon, és szerinte így is fog maradni, ő gyógyíthatatlan. Először szeretnék most felolvasni egy ilyen levelet, aki nem tudott eljönni hozzám, de megírta problémáit. Telefonon már beszéltünk pár szót, mikor depresszióval a kórházban feküdtem. Bevallom, vannak problémáim itthon, magammal és környezetemmel. Járok pszichiáterhez, kontrollra, gyógyszereket is szedek. Nekem nagyon kevés szeretetben volt a részem. Egyedül vagyok. Nincs társaságom. Könnyű azt mondani, járjak emberek közé, de beszélgetni velük nem megy. Meg ki is közösítenének. Kapcsolati nehézségeim vannak. Annyit megírok önnek, hogy személyiségzavarban szenvedek. De a diagnózist már nem merem leírni, mert attól tartok, leráz magáról ön is. Sok helyen jártunk, és mindenhol visszautasítottak engem. Nekem szeretetre van szükségem. Hiába járok gyülekezetekbe, ott sem kapom meg azt az alapszeretetet, amit nekem hiányzik. Tudom, hogy egyedül csak Isten adhatja meg ezt nekem, de kellene közvetítő, aki közvetíti azt a szeretetet, de nincs senki. Itthon nem valami jó a légkör, veszekedések vannak. Nincs munkahelyem, és rokkant nyugdíjas vagyok. A testvéremnek külön családja van. Legtöbbször nem látom értelmét az életnek, és sokszor elkeseredek. A gyógyszer csak mankó. A szeretet az, ami képes lenne meggyógyítani, és a munka, ha nem lennék mindig itthon. A szüleim féltenek. Szeretnék felnőtté válni, és néha az az érzésem, hogy a szüleim nem hagyják ezt. Attól tartok, ön is le fog rázni engem. Senki nem szeret ebben az országban. Nem vagyok fontos ember. Ha megfigyeljük a levél tartalmát, elismeri, hogy maga saját magával is vannak problémái, környezetében is vannak problémái, hogy rádöbbent már arra, hogy a gyógyszer csak mankó, és többször kihangsúlyozza, hogy szeretetre van szüksége. És avval is tisztában van ő, hogy ezt csak Isten adhatja meg, de közvetítőre van szüksége, de ilyet nem talált még. És mit érez? Nagyon egyedül magát. Senkinek nem vagyok fontos ebben az országban. Engem senki nem szeret. Meglátogattam a szemét. Úgy érzem, hogy a gyógyítást a szülőknél kellene kezdeni. Természetesen ez csak akkor lehet, ha ők is engedik. Ők is belátják, hogy a viselkedési dolgaik, ezzel a fiatallal való bánásmódjaik
talán nem teljesen olyanok voltak, amilyenek kellettek volna legyenek. Hogy a felnőttet felnőttként kell most már kezelni. Hogy szeretni kell. Nem a szavak, nem a hizelgések. A szeretet, az igazi szeretet, az nem szó, az tett. Hogy érzi a másik, hogy nekem is minden vágyam, hogy ő boldog legyen, hogy képes vagyok mindent megtenni érte. Mert nagyon igaz az a mondás, hogy üres szavak mit sem nyomnak a mérlegen. Szülők, a középkorosztály, akik nagy feladattal kell, hogy vigyék terheiket. Nagy feladat tudattal, kötelességérzettel. Ó nem is jöhet a kötelességérzet. Szívből tenni gyermekeikért, amit tenni kell. És ugyanúgy a középkorosztályra vár az idősekkel való foglalkozás is. Tehát azért szeretném kihangsúlyozni, hogy a középkorosztálynak a legnagyobb feladata. Meg kell tanulni szeretni gyermekeiket. Meg kell tanulni, hogy igazán mi az a szeretet, milyen a gyakorlati szeretet. Szeretnék önöknek mondani egy verset. Tudsz-e szeretni? Szeretni nem tud minden ember, a lélek drága gyöngye ez, melyet a testtől senki sem nyer, csupán csak Isten adja ezt. Szeretni tudni, kincs a mennyből, mely gazdaggá tesz igazán, mellette oly kicsire törpül minden művészet, tudomány. A gőg, kevésség meg nem érti, hogy az valóban létezik, de mely kebelben elkezd égni, az érzi édes szent tüzit. Szeretni Istent s embertársat, szolgálni, tenni szívesen, irgalmat, üdvöt nyújtni másnak, dicsérni Isten szüntelen. És átkarolni gyöngétséggel ellent s a barátot boldogan. Szeretni nem tud minden ember, csak kiben Isten lelke van. Tekints csak fel a Golgotára, ott látod Jézust, hogy szeret. Felvette bűnödet magára, s érted önként szenvedett. Ó szív, kívánj e drága kincsből, ha kell, forrását megleled. Istennek örök szerelméből meríthetsz hittel eleget. Sokszor elmondom előadásaimon, a mi szervezetünk 3 összetevője. Az értelem, a lélek és a fizikai test. Az értelem kell most megértse, tehát el kell gondolkoznunk, tényleg mi igazán szeretünk, ott bent, a kapun belül, a mi kis családi körünkben, először is. Természetesen szomszédainkat, barátainkat, hogy is mondta a vers? Átkarolni gyöngétséggel az ellent is, aki bennünket nem szeret. És gondolkozunk el, igazán tudunk szeretni? És ha rádöbbenünk, hogy a szeretett szavaink üresek voltak, hogy az, hogy átadott élet nem kísérte, akkor ezután a lelkiismeret fog egy kicsit megszólalni, és ha igazán akarjuk szeretni családi körünket, embertársainkat, akkor ezután tudunk a gyakorlaton is változtatni, tenni érettük. A
szeretetet ápolni kell. És hol? Legelőször is a családban. A szeretet mint gyógyszer legyen alkalmazva. És ne engedd, hogy bármilyen probléma miatt meghidegüljön szereteted szeretteid iránt. Ahhoz, hogy életünkön változtatni tudjunk, ehhez az értelem megvilágosodására, életünk megvizsgálására, felülvizsgálására van szükség. Gyerekkoromtól úgy tanultam, hogy minden este, amikor lefekszel, lapozd végig az egész napot gondolatban, hogy mit tettél helyesen, mit nem. Vizsgáld meg önmagad. Michael Quist írja, aki hetenként 2-szer vagy 3-szor, sőt mi több, minden este egyedül vagy családjával a hit fényénél felülvizsgálja életét, biztos lehet abban, hogy fokozatosan eljut az igazi, érett keresztény életre. Szükséges, hogy mi is végezzünk gyakorlatokat, hogy igazi boldog életünk legyen? A sportoló edzésre jár, az ipari tanuló mesterséget tanul, a művész számtalan vázlatot készít, mielőtt remek művet alkotna. És vajon mi teszünk ilyen gyakorlatokat, hogy fejlesszük, nemesítjük a mi életünket szebbé és boldogabbá, és szeretetteljesebbé? Más dolog, ha lelkiismeret szerint vizsgálunk, vagy terveink szerint vizsgáljuk meg a napot, mert a lelkiismeretünket is el tudjuk nyomni, hallgattatni. De ha hitfényénél fogjuk megvizsgálni életünket, és őszinték vagyunk önmagunkhoz, akkor sokszor belátjuk, hogy nem úgy tettünk gyermekeinkkel, vagy szüleinkkel, vagy a társunkkal, mint ahogy kellett volna. És ha ez az önvizsgálat őszinte és mély, akkor a gyakorlat változni fog. És akkor a mi életünk is változni fog. A csecsemő, de menjünk egy kicsit vissza, már a magzat is érzi, hogy szeretik-e, vagy szeretettel várják. Boldog vagyok, mikor a kismama azt mondja nekem, hogy én énekelek a babámnak, kint beszélgetek vele, sőt a páram is, mikor hazajön. Ez a magzat már megismeri a szülők hangját. És ha megszületik, és tovább ilyen szeretettel törődnek vele, biztos, hogy boldogabb és egészségesebb lesz fizikailag is, mint az a gyermek, akit nem így fogadtak, vagy nem így nevelnek. Mennyire fontos, hogy a családi életünkben céllal, tervvel vigyük a mi életünket. Sok fiatal a tétlenség problémái miatt lesz beteg. A testmozgás meggyorsítja és egyenletesít teszi a vérkeringést. Az értelmet fejleszti. Megerősíti az egész szervezetet. Az állítólagos szeretettel sok szülő csak kíméli és kíméli gyermekét, pedig ha feladatot bízna rá, terveket fektet le neki, elvárná, hogy végezze el a munkát, és utána elismerné, megdicsérné, jutalmazná, sikerélményt adna gyermekének, akkor tenné lábát a boldogság felé levő útra. Meg szoktam kérdezni, láttak már elfoglalt, tervelt, céllatteli embert depressziós betegségben szenvedni? Mi szükséges minden fiatalnak? Nem a kényelemmel teli élet, hanem a célok,
tervek, sikerek elérése által a következő célokat lefektetni, és mindig feljebb és feljebb haladni. Hasznos, tartalmas életet élni. Szeretném elmondani Dénes Ferenc versét. Tartalom kell. Nem elég a puszta keret. Nem elég az üres edény. Nem elég a szó, a terv ábránd, nem elég csupán a remény. Tartalom kell az életnek. Tartalom, erő, lényeg, hit, nem üres frázis, mesemáz, ami a próbán átsegít. Adj életemnek tartalmat, irgalmas Isten, jó atyám, ne legyen üres életem, eldobni való rossz hitvány. Tartalom kell, mi áll vihart, a világ szele el nem fúj, legyen mindig a lelkem friss, az életem erős és új. Tartalom, melyről ha lehull minden keret és minden máz, akkor derül ki igazán, hogy nem volt üres, lomha, váz. Legyen én bennem szeretet, türelem, jóság, hit, béke, s ha a porhüvelyem összetör, tartalma hulljon öletbe. Volt értelme eddig éveimnek? Tudok mire visszatekinteni? Sokan azt mondják nekem szülők, hogy adtam 2 gyermeket, 2 gyermeknek életet felneveltem. De vajon az a gyermek 1, 2, 3 bármennyi boldog, tervekkel, célokkal teli? És ő is egy boldog családot alapít? Vagy tovább növeli a betegségben, depresszióban, csüggedésben, elkeseredésben levők számát? Mikor egy fiatal házaspár jött hozzám egyszer betegként, az asszonyka mondja nekem, a férje nem volt bent, tessék mondani a férjemnek, mikor hazajön a munkából, beszélgessünk. Hát a kisbabával én nem tudok beszélgetni. És később alkalmam volt a férfivel beszélni külön, és megkérdeztem, hogy miért nem beszélgetsz, mikor hazaérkezel este a feleségeddel. És nagy szemekkel rám nézett, és azt kérdezte, hogy miről beszéljek, Katrini. Én soha nem láttam a szüleimet beszélgetni. Mennyire fontos, kedves anyukák, hogy mikor a legkisebb kortól kezdve a gyermeküket nevelik, tudatosan tudják, hogy milyen példát nyújtanak nekik. Mert mindenki viszi magával azt, amit otthonról nyert, és a felnőtt korában nem kerül olyan környezetbe, hogy önnevelést, önismeretre tegyen szert, és magát akarja reformálni, akkor azt fogja élni, amit látott a szülőktől. Igen, a szavak, a lélek közlekedési eszközei, ahogy el is kezdtük. Tehát magzatkortól, csecsemőkortól, fiatal tinédzserekkel való beszélgetés mennyire nagyon fontos. Ellen Goldwhite írja, hadd sussogják füledbe bajaikat. Egy igazi édesanyának mindig kell legyen ideje meghallgatni gyermekét, tanácsolni, és meginteni, vagy megdicsérni, mikor mire van szükség. Egyik sem pótolja a másikat. És feladatot bízva rá, elismerni a munkáját. Sikerélményeket kapjon. Úgy tapasztalom középkorú felnőtteknél, hogy a saját szüleik nevelték úgy, hogy kisebbségi érzéssel küzdenek egész életükben, barátaik között, munkahelyükön és mindenütt, mert soha-soha nem voltak velük megelégedve.
Sok szülő gyermekkori vágyait szeretné megvalósulva látni gyermekeiben. Tekintet nélkül arra, hogy a gyermeknek vannak-e ahhoz adottságai vagy hajlama. A szülőknek el kell fogadni a gyermek önálló személyiségét, terveit, vágyait, mert egész életében nehéz teherként fogja végezni azt a munkát, vagy azt a szakmát, amit rá erőltettek, és nagy öröme és sokkal kevesebb fizikai fáradtságba, erőbe kerülne, ha azt végezhetné, amit ő szeretett volna. Nem szabad elcsüggedni a szülőknek. Nagyon jól emlékszem rá, sok évvel ezelőtt a Krisztina körülti iskolában vizsgáltam, egy 17 éves fiúcskát hozott az édesanyja, és ott a fiatal ember előtt, hiszen már fiatal ember volt, elmondta minden rossz szokását, nem voltak különösebb fizikai betegségei. És én láttam, hogy ez a fiatalember nem fog az édesanyja előtt nekem semmit mondani, és megkértem az anyát, hogy hagyjon bennünket magunkra. És így a fiúnak is volt alkalma elmondani az ő meglátásra szerinti otthoni problémát. Majd később mindent megbeszéltem az anyukával is, és elmentek. És nem telt el egy hét, ez a fiatalember lejött hozzám, és elmondta, hogy az egyik este az apukája akart vele beszélni. És nagyon meglepődött. És mondta az édesapja, hogy fiam, rájöttünk, hogy rosszul neveltünk, sok mindenben tévedtünk, nem jól osztuk be az időnket, túl keveset voltunk veled, és stb. És én mondtam ennek a fiatalembernek, hogy fiam, becsüld meg az apádat, mert te előtted elismerte az ő hibáit, akkor férfi a talpán. Higgyék el, kedves szülők, hogy ha elismerik hibáikat a gyermek előtt, az csak nagyobbá teszi önöket a gyermek szemei előtt. Aki legjobban meg tud alázkodni, az a legnagyobb ember. És ezt megint emberileg néha nehéz felfogni, de a Jóistentől kapunk erre erőt, de tőle látjuk a példát is, hiszen az ember úgy megy Krisztushoz, hogy Jézus hívja őt. Jézus lehajol hozzánk, és sajnos nagyon sokszor szomorúan tapasztalom, hogy a szülőknek nagyon nehéz lehajolni a gyermekeikhez. És ebben én nem tudok egyetérteni. Igenis, a szeretet, az igazi szeretet erre is képes, és segíteni fogja a szülőket. Mi soha nem vagyunk magunkra hagyva. Mi, ha kérünk a Jóistentől, mindenhez kapunk erőt, a szeretetre, a megbocsátásra, vagy a bocsánatkérésre, a türelemre, és ahhoz is, hogy kitartók legyünk a súlyos beteg szülők mellett, hogy tudják érezni, hogy az ő életük nem volt hiába való, hogy nekik van családjuk, akik törődik velük. Kérem, hallgassák meg ezt az éneket, melyből újból fognak erőt kapni. Van ereád gondja az Úrnak, ne félj, védelmez nappal, és hajő az ég. Gyöngéden ő vigyáz, őrzi életed, egyedül nem enged járni téged. Gondjában Istennek mind végig rád, jó Atya, megváltó és hű barát. Urad őt kért, hittet, hallott szavát, fordozza
ki rábízza magát. Viseli gondodat minden napon, jártadban ő vezet az útadon. Vezető és védő pásztorod ő, vezeti gyermekét hol a vízből. Gondjában Istennek mindvégig rád, jó Atya megváltó és hű barát. Urad őt kért hittel, s hallott szavát, hordozza azt, ki rábízza magát. Az Úrnak míg csak élsz, gondja van rád, biztosít áldást ad, mit más nem áll. Hordozz itt addig, míg tart az idő, bizton visz célba ő, mikor eljön. Gondjában Istennek mindvégig rád, jó Atya megváltó és hű barát. Urad őt kért hittel, s hallott szavát, hordozza azt, ki rábízza magát. A könyvben megtanálják majd, hogyha nőtlenek, vagy hajandulók, vagy családi életben élnek, vagy talán túlsúlyosak is. Egyik sem ok arra, hogy én depresszióba essen. Rendezzem életemet. Értsem meg, hogy rajtam áll. Rajtam áll, hogy boldog vagyok, megelégedett vagyok, vagy örökké zúgolódó, fáradt, elcsüggett. Hallgassuk meg a következő éneket. Fusson felhős éjhomály, akarod csak rajtad áll, légy vidám, légy vidám. Bútól kintól, hogy havás, csügget szívre, ha találsz, légy vidám, légy vidám. Oly kicsinség semmi az, de valóban nagy vigasz, sebzett szívre ír tapasz, légy vidám. Alig hiszed, mi jól hat, hited, kedvet mennyit ad, ha szíves és derült vagy, légy vidám, légy vidám, te is, légy vidám, légy vidám. Alig hiszed, mi jól hat, hited, kedvet mennyit ad, ha szíves és derült vagy, légy vidám. Tudsz oly szívet, aki fél részvétet kikérve kér, légy vidám, légy vidám. Mutasd, mi a szeretet, segíts hordni terveket, légy vidám, légy vidám. Bánat könnye, miért pereg, miért kísírva bús szemed, hisz vígan is nézheted, légy vidám,
Nehéz terhek lehullnak, sötét felhők elmúlnak, oly áldása az Úrnak, légy vidám, te is, légy vidám. Alig hiszed, mi jól hat, hited, kedvet mennyit ad, ha szíves és derült vagy, légy vidám. Sok a fáradt vándor itt, kit egy mosoly felüdít, légy vidám, légy vidám. Csatát ki te is beszéd, diadalmas lesz a hit, légy vidám, légy vidám. Ajkadon, ha szereted, mosolyod is melléted, s erő vigasz jár veled, légy vidám. Többünk volna égből itt, már e földi létben is, tőled függ és tőlem is, légy vidám, légy vidám, te is, légy vidám, légy vidám. Alig hiszed, mi jól hat, hited, kedvet mennyit ad, ha szíves és derült vagy, légy vidám. Kedves kazetta hallgató, kérem, hallgassa ezt a kazettát olyan szeretettel, merítsen belőle erőt, kitartást, örömöt, megelégedettséget. Mi szeretettel elköszönünk, Feketéné Bokor Katalin és Mátyás Csongor.